Jakab zarándokút honnan hova vezet? Hány út van? Hát erre nagyon nehéz lenne pontosan válaszolni, inkább talán fogalmazunk úgy, hogy hány felkapott út van, mert elvileg, ha megnézi, ilyen legtöbb ilyen zarándokszálláson ki is van téve a térkép, nem a legtöbb, de elég sok zarándokszálláson a Jakab utak térképe, csak spanyolországi szinten szerintem legalább 30-40 van, és plusz még Portugáliában is van vagy 3-4. A főcsapások, a legnépszerűbb a Camino Francés, ami elvileg Saint-Jean-Pied-de-Portból indul, legalábbis az a fő nyitókapuja, de van, aki olyannal is találkoztam, aki egy belga, például egy 75 éves belga úr, megkérdezte, hogy én honnan indultam. És mondom, hogy én Pamplonából indultam, és ő mondta, hogy hát ő otthonról. Mondom, értem, én is otthonról indultam, nem, de ő otthonról a kapujából indult el gyalog az zarándokútra, és az éppen Belgium felső részében volt, úgyhogy onnan is ki van jelölve, ha nem is ilyen tökéletesen. De a főcsapások Saint-Jean-Pied-de-Porttól Santiago de Composteláig, ez a Camino Francés. Ezen évente kb. 200 000 ember megy, nagyságrendileg több, mindjárt látni fogjuk. A leghosszabbak egyike a Camino Via de la Plata, ami onnan jön, hogy a rómaiak azon az úton szállították az ezüstöt. Az Sevillától indul a főcsapásban, és az is nyilván mindenik Santiago de Compostelába ér véget. Pontosan a Finiszterába, de a Santiago de Compostela a főcél. Az 1000 valahány kilométer, és az a leghúzósabb, de azon például évente 6000 ember megy. Tehát hallottuk az előbb 200 000 a Francésen, 6000 ilyenek az arányok. Ami most egyre felkapottabb lett a Camino Portugués, annak is két szárnya van. Van az ország között, tehát nem a part mentén, és akkor van a partmenti portugálút. Aztán északon még eléggé népszerű a Camino Primitivo, és a Camino del Norte, ami a Baszk-földről indul, és hegyek, nagyrészt hegyek között. Tehát az óceán partján is, meg hegyek között is megy. Ezek a fő csapások. De mondom, a többin összesen nem megy annyi zarándok, mint a Camino Francésen. Ennek valószínűleg én mondjuk nem jártam a Norten és a Primitivon, a Via de la Platán voltam a Portugálon és többször a Francésen. Az én meglátásom szerint ennek az egyik fő oka az, hogy a legjobban ki is van építve. Az a történelmi zarándokút is, tehát azt már nekünk van egy kapcsolatunk Gelencén a románkori templomban, ezt egy román történésztől tudtam meg. Van egy freskó jelenet, a kagylóval és Szent Jakab apostollal, onnan is indultak zarándokok a középkorba. Sajnos ma már nem nagyon kivehető, de ez a román történész a Magyar Nemzeti Múzeumban talált rá, még a múlt század elején még kivehető volt, és akkor készült egy felvétel, és ő ezt megtalálta, és ezzel igazolja, hogy az a freskó a bizonyíték, hogy már a Székelyföldről is volt a középkorban zarándokút Jakab apostol sírához. És az nagyjából, mikor beért spanyol területre, akkor azon a vonalon ment körülbelül, ahol most a Camino Francés. Van egy gyönyörű legenda is, hogy hát pont olyan az alakja, tényleg olyan, mint a tejútrendszernek, úgyhogy azt is mondják, hogy a tejútrendszer energetikai leképződés, hát ez már nagyon szépen hangzik, de tény, hogy az egy nagyon, és az a leglátványosabb. Tehát úgy táj szempontjából nagyon változatos a táj, kezdve a Pireneusokból indul, aztán Navarra a szívem csücske, olyan, mint Erdély, tájilag is hasonlít, és ami etnikailag is, tehát hogy Navarrában a baszkok kb. Ugyanolyan százalékarányban vannak, mint mi Erdélyben magyarokként, pedig eredetileg a navarrai királyság az egy baszk királyság volt. Aztán jön a Meseta, például az egy félsivatagos vidék, utána jönnek hegyek Galíciába, pontosabban már a Leoni része, hogy megyünk át Galíciába, hegyvidék, tehát nagyon-nagyon változatos, és történelmileg a beépítettség szempontjából az egyik kedvenc városomban, Lizarrában, baszkul, spanyol Estellának hívják, van egy tér, a tér egyik felén a baszk királyok
Baszkirály palotája, ami mai napig lakható, tehát hogy olyan állapotban van. Másik felén 1050-ben épült koronázási templom, szintén baszk koronázási templom, és a téren a legmodernebb épület azt hiszem 1320-ban épült, vagy valami ilyesmi, tehát hogy vannak ilyen speckó helyek, de ez egyébként a Via della Plata meg még hátborzongatóbb a szó legszebb értelmébe, ugyanis amikor mentünk át Extremadura autonóm közösségből Castilla y León autonóm közösségbe, ezt hogy is hívják a falucskát, mindjárt eszembe jut, egy tündéri kis Baños de Montemajor, úgy hívják a falucskát, és onnan így egy hegyút vezet át. Na most minden 1 kilométer 600 méternél van egy mérföldkő, amit az ókori rómaiak tettek oda, és az út is az ókori rómaiak útja, mai napig használható. Ott vitték, mondom, az ezüstöt. És nagyon sok római hídon megy át az ember, tehát hogy azért van látvány mind a kettőn. A könnyebbség, tehát olyan szempontból is érthető, hogy a legnépszerűbb a Camino Francés, mert sokkal, tehát jóval könnyebb a terep. A Via della Platán először is eszméleten meleg van. Tehát barátommal október 6-án indultunk Sevillából, és 38 fok volt a nap az árnyékba, csak árnyék nem nagyon volt arrafele. Megkérdeztük egyébként az albergét üzemeltető hölgyet, hogy augusztusban hányan mennek, mutatta egy zéró, tehát ilyen 50 fokban nem lehet már zarándokolni. Ebben szemben fenn a Francésen ott hát csak 36-40 fok van, tehát ugye az még úgy elviselhető. De mikor ez? Nyáron. Közel van az óceán, és ott sokkal hűvösebb van. De gyakorlatilag a Camino Via della Plata, hogy gyakorlatilag egy sivatagon mész át, tehát átmész az egész Spanyolország. A kontinentális éghajlat. Tehát délről mész fel északnak. Ez ugye elindul keletről, és nyugat fele megy az óceán, vagy a tenger fölött. Itt meg az egész Spanyolországon átmész, bent a szárazföld közepén. És hát az meg, tehát nem tudom, olyan érzés volt, mintha, tudom én, Tulcsát Mexikóval így összerakták volna. Tehát ilyen rettetesen kiszáradt vörös föld, árnyék, semmi, mész, tehát lapos, de dimbes, dombos, szőlőligetek, meg olajfák, tehát ennyi van. Meg aztán utána jönnek ilyen hatalmas ilyen parafa erdők. És gyapott ültetvények. És gyapott ültetvények, igen. Pont akkor szüretelték egyébként a gyapottat. És hogy a parafa, én még azt hittem, hogy a dugót azt magából a fából csinálják, és nem, ilyen nagyon vastag kérge van, és a kérgét lántják, és abból az a dugó. És ez a fa olyan, hogy túléli. Sőt, állítólag kell is neki, hogy lehálltak. Tehát ilyen 2 méter magassági körbe le vannak kopaszítva, ilyen nagy, mint a cseretőrgy olyan szerű fák, és a vastag kéreg az le van szedve róla. Tehát egész a korona tövéig. Ilyen nagyon furán, ilyen pucéron, és túlélik. De milyen érdekes, hogy a kérgen keresztül szívja fel a tápanyagot, tehát hogyha a kéreg megsérül, akkor... És sőt, kibírja, sőt. Te hány alkalommal voltál? 6 alkalommal, amiből 4-szer a Francésen, egyszer a Via della Platán, egy most a Camino Portugués de la Costa, tehát az óceánpart menti portugál úton. És mi volt az indítatásod, hogy ennyi alkalommal nekivágj ennek a, nem tudom pontosan hány kilométernek? Hát az úgy kezdődött, hogy 2003-ban a nővérem közölte, hogy megcsinálja a Caminót. És a Zsolti fiammal a térdünket csapkodtuk, úgy nevettünk, hogy na, Kata is elkezdett a vízen járni. Akkor még így láttuk ezt a történetet. Hazajött nagy lelkesen mesélni, hogy bólogattunk, jó, persze, persze, és erre a fiam 2006 karácsonyán azt mondta, apa, nem mennénk el a Caminóra. És én meg se kérdeztem, hogy ez most honnan ugrott be neki, egy pillanatig az villant át a fejem, hogy te Isten, az ember, ha 30 napig együtt gyalogol a fiával, az rossz nem lehet. Mondom, menjünk, fiam. Jött a legjobb barátja Istike, a fiam és én. Mikor reggel 6-kor megérkeztünk Pamplonával, amit a baszkók Irunyának hívnak, hűvös is volt. Igaz, hogy Kusetbe utaztunk, de azért nem voltunk túl kialulva.
fáradtak is voltunk, néztem magamat, depis voltam, néztem a fiamat, depis, néztem Istikét, depis, mondom, normális vagyok én. Most 30 napig a saját pénzemben én ezt fogom csinálni, hát elment nekem a szép eszem. Ez volt reggel 6-kor. Délután 2-kor, amikor megérkeztünk Puente la Reinába, amit a Basco Garesnek hívnak, már tudtam, hogy életem legszebb útja lesz. Tehát hogy egyszerűen olyan megvilágosodtam, mint Buddha Baba a fa alatt. Tehát remekül, gyönyörű a táj. Amikor az ember gyalogol, ha akar, se tud depressziós. Nem vagyok depresszióra hajlamos, csak mint mondtam, tehát egyszerűen most tudományosan vicceljük el a dolgokat, endorfin termelődik, tényleg endorfin is termelődik, meg gyönyörű tájban naponta 20 annyi kilométer gyalogolni, középkori épületek között, nagyszerű, nyitott szívű emberek társaságában, mert elkerülhetetlenül egyfolytában találkozó zarándokok, ha másképp nem este az albergében, mikor, vagy délután, mikor megérkezel, minden összejátszik abba, hogy nagyon jól érez magad. Egyébként azt vettem észre, most már volt időm beszélgetni, kezdve Dél-Afrikai Köztársaságból, Kanadából, Ausztráliából jönnek zarándokok. Tehát rengeteg emberrel beszéltem. És én is mindig megkérdeztem, hogy miért jöttél erre az útra. Én már tudom, hogy én miért mentem, de hogy te miért jöttél. És azt vettem észre, hogy rengeteg olyan emberrel beszéltem, akik az első egy hétben bosszusak voltak, hogy miért jöttek el. Tehát tele voltak vízszólyaggal, fáradtak voltak, mit tudom én mi. De még egy olyannal nem találkoztam, aki mikor megérkeztünk Santiago de Compostelába, hogy bánta volna, hogy végigcsinálta. Tehát talán ez az egyik dolog, hogy egyfajta az ember nem is, hogy bizonyít magának, hanem ad valamit magának, amiért meg is szenved. Nem olyan rettenetesen, de megszenved. Tehát azért vannak kihívások egy ilyen kaminón. És igazából én arra jöttem rá 6 kaminó után, hogy minden ember megkapja azt, amiért elmegy oda. Van, aki vallási okokból megy, van, aki vegyes, tehát vallási, és például én egyfajta spirituális, de egyfajta, én nagyon szeretek történelmi városokba járkálni. Na ott aztán van. Tehát én, mikor középkori városban vagyok, akkor le kell fogni engem. És ott aztán ilyen van bőven. Van, aki csak simán dolgoztassa a szervezetét. A Totyi barátom például napi 50 kilométereket gyalogolt. Na hát én összesen 3-szor gyalogoltam 50 kilométernél többet, párszor 40 kilométernél többet, általában én 25-öket szeretek menni. 20-25-30-ig, amit szeretek menni. De mindenki megkapja azt, amiért, legalábbis kap valamit abból, amiért oda ment. Igen, olyan érdekes az egyik fiatal ismerősöm, aki szintén végigjárta a Szent Jakab zarándokutat, azt mondta, hogy ő nem azt kapta, amiért ment, hanem amire szüksége volt. Igen, talán így még pontosabban megfogal. Való, így van. Tehát ott veszed észre, hogy mi az, amire vágytál a lelkednél, és abból kapsz. Így alájön ezt. És mondta, hogy még volt olyan, ő is beszélgetett így más zarándokokkal, és ugyanezt fogalmazták meg, hogy igazából nem azt kapták, amit ők elképzeltek, hanem amire ténylegesen szükségük igen, volt. Pontosan. De hogy indultál? Cukorral beszélt. Nem, előtte is volt neki ilyen kósza gondolataim, hogy jaj, mert volt kolléganőm, egy pécsi röntgenes csaj, aki annak idején rengeteget futott, meg mászott, meg mindent csinált, aztán amikor térre tönkre nem tudott már mászni, akkor valamit hegyre, akkor elindult. És aztán ő ilyen extrém módon, tehát ő ezelőtt 10 éve, akkor már összegyalogolt, vagy 20 000 kilométer csak Spanyolország. Tehát minden évben megcsinálta. És akkor mindig mondta, hogy menj el, mert nézd meg, hogy neked jó lesz, mert tudom, hogy... És ezt így minden évben mantrázta neked. És közben ő ment. De ilyenek is csinálta, hogy megunta Spanyolországot, akkor Máriacelből legyalogolt Csíksomlyóra. De ezt ilyenkor már 71 néhány évesen. De aztán végül az volt, hogy Czóka mondta, hogy na, akkor menjünk, mondtam, jó. Fogalmam sem volt, hogy hova megyünk, már volt 2-szer, rábíztam, hogy jó, hát akkor megyünk. Aztán, hát most így, mostani eszemmel másképp készülnék rá egy kicsit, de nem
ebben sokkal más, kicsit a szerelést átrendezném, hogy még kevesebb legyen, de meg az, hogy nekem fogalmam se volt. Én egész nyáron teljesen be voltam parázva, hogy lesz, hogy mit tudom, Zóka mondta, hogy hát volt, amikor ő 50 kilométereket is ment. Hát mondom, életemben 30 kilométernél többet nem gyalogoltam. Jó, hogy fel tudok menni a Királykőre, meg végig meg a Gerincen, meg minden, de hát az akkor is még csak 20 valamennyi. De mindegy, szóval, hogy most hogy lesz az egész ilyen menés, aztán kiderült, hogy nem volt gondom már, sőt, inkább az volt, hogy tehát én nem tudtam ilyen kontemplatív állapotba kerülni, hogy én megyek, és akkor ott szépen hagyom, hogy ott a gondolataim lenyugodjanak, hanem bennem ment az adrenalin, meg a mindenféle kortizol, meg mindent engem hajtott valami, tehát hogy én muszáj volt menjek. Tehát nekem az a napi 50 kilométer az kellett. Úgy kezded el az elején, tehát amikor elindultunk, akkor tehát én már a terv szerint 22 km után megérkeztünk volna, délben már ott voltunk, és Totyi azt mondta, nagyfiam, hát ne vicceljünk, mert a nap a csúcson van, nehogy már itt aludjunk. Na jó, megittunk egy sört, hogy hidratáljuk magunkat, mindössze 17 kilométerre volt a következő falu, csak akkor még nem néztük, van egy applikáció, a Gronze, amin egyébként nagyon jól lehet követni a terep nehézséget is, meg mindent, azt mi nem néztük, és ilyen vígan szépen nekifogt, ilyen jó kemény emelkedő, húzós, nagy melegbe, akkor az 42 vagy 46 kilométer volt aznapra, ugye az eltévedésünkkel együtt, és az úgy meghúzott, másnap 30 valány kilométer, és Totyi mondta, hát ő még menne. És a következő nap, én 26 vagy 28 kilométer után leálltam, ő meg előre ment még majdnem ugyanannyit. És akkor ez 2 nap múlva a busszal visszajött, és megint mentünk el, aztán egy idő után rájöttünk. Ez kis felfúdalásom volt, hogy együtt indultunk, akkor menjünk együtt. Csak én azt éreztem, hogy nem, hát én délután 2-kor most leülünk ide egy kocsma teraszra, én megbolondulok. Én meg azt után gyönyörködtem. Egy kicsit előre megyek, csak beszéltem, csak nem jó, akkor. Engem már kétszer végignézni mindent. Visszabuszoztam, akkor azt a távot megtettük. De valahogy csak más tempóval elindultam 5-kor reggel, fejlámpával, Zóka mit tudom, később. Hajnali 9-kor. Megérkeztem úgymond a szálláshelyünkre, de úgy, hogy még fáztam, pedig 40 fokok voltak, 11 órakor, még hűvöske volt. Hát mondom, ez így nem lesz jó. Megjött Zóka, és mondtam arra, hogy tartjuk a kapcsolatot telefonon, meg minden, de én eltűztem. Tehát ott megittünk egy sört, aztán ültem fel nem is ültem, de egy szakaszt Meridáig azt mondtam, hogy az unalmas volt, hogy azt nem gyalogolom le még egyszer, de volt olyan szakasz, amit 2-szer lenyomtam. Igen, tehát az volt az egészben a vicces igazából, hogy nagyon sok zarándok csal, mert ezt mai napig nem érte, hogy ha valaki elment zarándokútra, akkor még csal. Tehát jó, szíve joga mindenkinek. Vagyis bizonyos szakaszokat busszal tesz meg. De még olyan zarándokról nem hallott, hogy visszafele jön busszal, és akkor megint gyalog 2-szer teszi meg. Tehát ez az igazi profi csalás. Megálltam egy kis faluba, beértem, és 40 fok volt, tehát szó szerint. Tehát úgy éreztem, mintha vasalót vagy a hajszárítót tették volna a nyakamnak vagy a lábszára. Lerogytam ott egy kocsmába, egy amerikaival ott üldögéltünk, beszélgettünk, és akkor kérdeztem a kocsmárosokat, hogy a busz megy, nem tudom melyik helység. Persze, hogy jó, mikor? Hát egy óra múlva, ott üldögéltünk még. Kiálltam, tehát ez a rezeletlen hőség, amikor így minden így vibrál, mint az amerikai filmekben ott a 66-os úton. Álltam, még aztán belesülök az aszfaltba, álltam egy fél órát, busz nem jön. Visszamegyek a kocsmába, mondom, busz, hát de sokat magyarázza spanyolul, meg minden, majd a következő. Megint még ültünk ott egy órát, sőt nem is ültem, akkor már elmentem a szállásra, letettem a cuccot, mondom, csak ott legalább légkondi volt,
visszajövünk, hogy akkor még egy sört ígyünk meg, mert volt idő. Elmentem, el volt messze, elmentem, megint elvettem a csomagot, megint kiálltam, megint nem jön semmi. Beletelt, hogy 4 órával, mire a spanyolok megértették, hogy én ellenkező irányba akarok menni. Tehát ők még ilyen hülyét nem láttak, hogy zarándok, aki idáig visszafele akar menni. Tehát ők mind... Na, és akkor már nem volt mit sem, akkor más este volt, akkor ott maradtam a éjjel, aztán másnap... Pontosabban most már mi találkoztunk olyan zarándokokkal, de azok nem busszal. Ellenkező irányból. Igen, tehát visszafele is. A Tomi barátom, akivel együtt mentünk most az elmúlt 2 kaminót, tehát tavaly is, meg idén is, azóta az egy kedvenc viccünk, tehát ő Palóc részről van, és nem messze tőlük van egy gyönyörű kis falu, a népviseletéről nagyon híres, meg a táncáról Rimóc, és a rimóciak mondják, hogy mi már voltunk ott, tehát, és akkor ahányszor jött szembe velük, valaki mondtuk, na ezek rimóciak, hát rengeteg rimócival találkozunk, japán rimócitól kezdve, dél-afrikai rimóciak is, tehát visszafele is sokan megcsinálják, sőt, pont a Via della Platán, csak már nem együtt voltunk, már túl voltam az elágazáson, tehát közeledtem Asztorgához délről, és már harmadik éjszakája egyedül aludtam az albergébe, tehát ott már mondjuk október vége, ott tehát már megint nem járt senki, jóformán zarándok, azt hittem, hogy ezt az estét is egyedül fogom tölteni az albergébe, az a zarándokszállás neve. Erre fel, fél 10-kor beesik egy német fickó, kb. Velem egy idős lehetett, így a bicikliről éppen le nem szédül, olyan fáradt, hozott egy dobozos sört, megnyitja, barátkozunk, és ott kezdünk beszélgetni, és elmondja, hogy ő 3 éve nem járt otthon, télen mondjuk Bécsbe dolgozik 3 hónapot, hogy pénzt keressen, és azon túl csak a kaminon van biciklivel, 70 000 kilométert ment. Oda-vissza az összes utat így bejárja. És hittem is, meg nem, és az elgondolta, hogy a messziről jöttnek könnyű, gondoltam mégis, jó, és ugye a kicsi ördög belém bújt, hogy ellenőrizzük le, van egy egyszerű módszer erre, ugyanis ha ő tényleg nem járt otthon, akkor zarándok útlevél kredenciálnak hívják, abba pecsételnek szálláshelyeken, hát akkor kell legyen nála néhány zarándok útlevél, hogyha 70 000 kilométer. És mondom, akkor van egy csomó kredenciál. Persze, így kivett a hátizsákból egy ilyen stóc véresre pecsételt zarándok útlevélt, no, ezt tényleg megcsinálta a 70 000 kilométer. Vannak ilyen, tehát meg olyannal is találkoztam egyébként a második kaminon egy csodálatos hegyi kisvároskában, hogy Porto Marinnak hívják egyébként ezt a csodálatos kisvárost, és egy 4. századi temploma van, ami most különben a hegytetőn van, de valamikor nem volt a völgyben, a folyó mellett csak Franco alatt vízjárőművet építettek, elárasztotta a falut, mint nálunk ugye Bözödújfalut, csak avval a különbsége, hogy felköltöztették az egész város, mert Franco katolikus ember volt, sok rosszat el lehet mondani, de azt nem, hogy ne lett volna hívő ember, és így a templomot és a főteret szétszedték, felvitték a hegytetőre, ott újból összerakták, na és ott Porto Marinban találkoztam egy fickóval este 8-kor, akkor ért ő oda, és megívott egy sört és ment tovább, éjjel valahol aztán az erdőbe aludt, na ő Jeruzsálemből indult. És 10 hónapja megállás nélkül utóval gyalog. De van, tehát Magyarországról is indul Jakab út, tehát például a Pannonhalmától indul, nem is Écs, ez ott van a Bakony alja. De ott egyszerűen ki van téve egy tábla. Écs, következő stáció az Lébény, ott van egy nagyon szép 13. századi ilyen barokk templom, így Écs, Lébény, és a következő Santiago de Compostela. Egyszerű, ennyi. Tehát végig megy egész Európa. Sőt, most már Jászból indul, ki is van elég jól festve, most fogok menni Jakab apostol napján, július 25-én meghívtak Nyánc megyébe, ugyanis ott az egész, tehát Nyánc megye élvonalas az egész országban olyan szempontból, hogy teljesen annyira ki van festve az egész megyét átszelő Jakab út, hogy egyik jelzéstől látod a következőt, mert elvileg úgy illik kifesteni, hogy mindig lássad, mint ahogy a turistáknál is, hogy lássad a következő jelzést, mikor ott vagy. És most már Jástól csak van, ahol egy kicsit szakadozva, átvezet Erdélyen, egy darabig közösen megy a Mária úttal,
és aztán elválnak, mert a Mária út az más vonalon megy, de lényeg az, tehát, hogy nekünk is egyrészt megvan most már a Mária útunk, csak sajnos nincs úgy kiépítve, főleg szállás szempontjából. Tehát én azt hiszem, hogy mert a miénk is gyönyörű. Tehát, azért, mikor Somlyóra felmentük, pont most elgondoltam, egyébként a Tomi barátommal mondtuk is, hogy igazából tényleg gyönyörű, de a miénk is. És főleg a miénk. Csak az, hogy azért most már a Camino annyira ki van építve Spanyolországban, például a Francezen gyakorlatilag 5 kilométerenként van zarándokszállás, tehát teljesen te tudod megtervezni, hogy mekkora szakaszt csinálsz. Egy kicsit kezdett egy ilyen iparág lenni ez. Nagyon az. Galíciában van is egy mondás, az nem a lengyel Galícia, ez a spanyol Galícia. Ott van egy ilyen mondás, hogy a falvak két pénzforrásból élnek, az uniós tejpénzből és az arándokokból. És ez annyira nem csak jópofaság, hogy például egyes falvak kilóbizzák, hogy most már kanyarodjon egy kicsit el a Camino, menjen át az ő faluján, és akkor már rögtön elkezd élni. Addig egy teljesen lepusztult falu, és akkor elkezdenek nyugdíjasok, nagyvárosból nyugdíjasok házakat venni, öregkorukra, hogy odavonuljanak vissza, már kinyit a kocsma, mert az arándok van ott. Tehát kiszámoltuk, éves szinten az arándokok körülbelül fél milliárd és 1 milliárd euró között hoznak annak az útvonalnak. Ez csak a közvetlen bevétel. Tehát amit abból kiindulva, hogy mi is mennyit költünk, és tudva, hogy mennyien mennek éves szinten, tehát azért az egy pénz. Nem számít átlagban egy drága mulatságnak, úgymond azért. Akkor nem, de most már igen. Most már igen? Tehát, hogy ez úgy, Hát mit jelent körülbelül? Hát amikor 5 éve mentünk, én 500 eurót nem költöttem. Tehát, hogy gyakorlatilag nem volt mire. Jó, mondjuk ott az ország közepén volt olyan, hogy egy nap ettem egy ekkora sajtot, meg 3 olajbogyót, mert nem volt más, nem volt mit. Tehát a boltok, olyan falvakon mész át, hogy ilyen tehát mintha kőkorszakban lenni. Kőházak dőlnek össze, emberek nincsenek, kocsma, bolt bezárt, tehát hogy... Telefonjel sincs. Hát azt nem is tudom, volt, szerintem arra nem emlékszem, de hogy nem volt mire költeni. Akkor még olcsók voltak a szállások is, de meg a sör is olcsó volt, hát mennyi? 1 euró volt vagy másfél euró volt egy korsó sör. Most 4,50 is. Tudom, az ő tavaly ősszel még Malagában már meglepődtem, hogy milyen árak vannak. Tehát én szerintem most simán ennek a 4-szeresét lehet tenni. Tehát 5 év alatt körülbelül 4-szeresére drágultak hát én azt mondom, hogy 3-4-szeresére biztos. Tehát vegyük akkor úgy 2000... Szállás, kaja, meg az vinnivaló. Tehát most ennyi megyével nem költesz, de igen. Az pont elég. Tehát 2007-ben egy átlag alberg, tehát kétfajta zarándokszállás van, az albergue municipál, amit az önkormányzatok tartanak fenn, és a privát albergék, amik vállalkozásként működnek. Azok drágábbak, tehát például 2007-ben egy albergue municipál 5 euró volt átlagosan, míg egy privát albergue olyan 7-7,50. Most a municipál 10 euró, és a magánalbergék olyan 12-15 között. És ilyen nincs, hogy kinn a szabadba aludnék, akár hálózsákba, vagy sátorral, vagy függőágyba, vagy vannak-e ilyen lehetőségek? Vannak. Olyan meleg van. Tehát ott ha te nem tudsz este egyet zuhanyozni, ott megpusztulsz, tehát egyszerűen por, legalábbis én most arról beszélek, ahol én jártam. Tehát te nem a francia utat jártad. Ezt a délit. Tehát ott olyan vagy, érted, ott 40 fokban mész, iszod a vizet, mert muszáj minden, ahhoz, hogy 20 kilométerre legalább 3 liter víz. Így van, pontos, én is így számoltam. Iszod, izzadsz, a port nyeled, és egyszerűen muszáj lezuhanyozni, meg kimosni az oknidat. Tehát ott elgondoltam, hogy ott én is gondolkoztam, hogy hogy lefeküdni valahová, meg mindenne. És akkor még sátrat is vinni, az már túl sok. Tehát akkor az még a felfújható valamit, az már még egy
3 kiló plusz, az sok. De voltak, akik sátorral mentek. De ugyanakkor néha olyan van, hogy egyszerűen ilyen ezt a pikámértna tudod légkalapácsot tudod feltörni a föld. Tehát, hogy egy sátorszeget nem tudsz elütni. Tehát egy csont kemény a föld, tehát az valami leírhatatlan. És akkor valahogy csak oda kell kerülni, akkor valamit egyél, valamit igyál. Tehát ha az ember így állítja be magát, akkor meg lehet csinálni. Láttam ilyet, hogy 2 csaj is ment így sátorral. Lassabban haladsz, nyilván kevesebbet mész egy nap, meg akkor tényleg nagyon kell tudni, hogy most akkor hol tudsz vizet venni, hol tudsz esetleg legalább bemenni egy ilyen albergébe, zuhanyozni. Nekem fogalmam nem volt. Én abba hisztem, hogy Czóka mindent tud, aztán megyünk. De hát Czóka se járt ezen az úton, meg hogy nincs kijelölve. Legalábbis ez a... Néha nincs jó. Hát felé, néha nincs jó. Ha most nem lett volna nekem letöltött applikáció, még most is ott keverékni. Állítom neked, aztán ti is vízével mentetek telefonon. A végén igen. Tehát vannak helyek, ahol szépen, egyébként ez a portugál úton is igaz, hogy néhány helyen 10 méterenként van szinte jel, és máshol kilométereket. És ez azért rossz egyébként, például van egy Casal de Cáceres után van egy szakasz, mielőtt elérkezni az Embalse de Prosperinához, hogy ilyen 10 kilométeren keresztül nincs jel. Elvileg nem tudsz eltévedni, tehát az egy út van, de azért ilyen megerősítésként jó, hogyha az ember látja, azért csak jó helyen jel. Már azon gondolkoztam, hogy lehetetlen ennyi ideig ne legyen jel, ne forduljak vissza. Még szerencsére az esőben nem fordultam vissza, de tehát... Én mentem el többször úgy, hogy rossz irányba, és azért rosszul esik, mikor 5 kilométert mentél, mikor van 30 kilométer van a lábadon, vagy 40, és akkor onnan fordulj meg vissza. Tehát azért kell egy rendes applikáció. Egyébként a Frances ez tényleg ilyen szempontból élen jár, mert az aztán tökéletesen. Ott tényleg nem tudsz eltévedni. Csak hogyha lehajtod a fejet, és nem nézed a jeleket. Mert van tényleg olyan, hogy van, amikor oszlopra van, amikor a földön van kagyló kitéve, de ha figyelsz, mindenképp látsz jelt. Látsz. Mennyire kell minimalistán csomagolni? Ugye említetted, hogy hát ha még sátrat is akar valaki, vagy felfújható matracot. Hát aztán minél kisebb a cuccod, annál könnyebb. Tehát, hogy ez... Most kérdés, hogy mennyit akarsz menni egy nap. Igen. Tehát 20 km után kell súlya lenni. Az elején, mikor felveszed, nincs gond, ugye? Te is kb. Így olyan 20-25 km után kezded érezni, van súlya a hátizsáknak. Hát igen, és aztán egyre több lett. Igen. Több lett, mert én bedobtam egy futócipőt, abban mentem az elején, mert nagyon meleg volt, de volt bent egy Gore-Tex-es Szalomonom. Na de hát amikor az első rendeső elkapott, hát szevasz. Hát az mindenhonnan csak. Tehát elázott úgy a cipő, hogy kész. Akkor vettem egy Salomon bakancsot, de a cipőt már sajnáltam kidobni. Úgyhogy cipeltem azt is. Akkor hálózsák, azt vittem, egy viszonylag melegebbet. 3 hét alatt utolsó 2 éjszakán használtam. Már azon is adottam, hogy kidobom. Most minek? És akkor kiderült, hogy az utolsó 2 szálláson semmi nem volt. Már az előzőkön meg voltak takarók, meg plédek, meg ott mindenféle van. Tehát változó ezeknek is a felszereltségük. Volt, hogy csak egy csupasz matrac, és akkor old meg, ha nem volt hálózsákod, és az bizony éjszakot le tudott hűlni rendesen. Na, tehát egy könnyű hálózsák az kell, most azon kívül mi kell? Hát egy olyan túranadrág, aminek el lehet azért cipzározni a szárát. Itt van. Tehát ebben a nadrágban voltam, és ez a 2 szár, amit úgy vissza lehet, vagy le lehet cipzározni. Hoztam is azért szemléltető eszköznek, meg ilyen a cipő, amiről Toty is be, tehát ez a... Hát elvileg egy valami olyan jó túracipő, ami lehetőleg vízálló. De nyáron különben mindenkinek ezt a szandál, ez a reklám helye, most nem mondok márkanevet, de ezen több mint 6000 kilométer van ezen a szandálon egyébként. Egyébként arra, amit visszatérve, tehát hogyha tavasz végétől ősz elejéig, tehát amikor
nyári meleg van, arra tapasztalatra jutottam, hogy olyan 6 kg, kb. 6 kg a hátizsák, plusz aztán csak kaját kell néha cipelned, vagy például a Via della Platán van egy szakasz, ott számolni kell avval, hogy 6 liter vizet reggel be kell tegyél a hátizsákba, mert 42 kilométeren semmi nincs, emberi település, tehát van egy ilyen szakasz. Semmi, ott az a kapu van, tehát ami a jelképe is a Via della Platának, egy római kori diadalívszerű kapu van. Na ott, pont ahogy Totyi barátom mondta, én is ugyanazt a számítás ugyanarra a konklúzióra jutottam, hogy átlagosan nagy melegben 10 kilométerre 1,5 liter vizet úgy kipárologtatsz, hogy még pisikálni se kell. Vagyis, hogyha 40 kilométer, akkor az 6 liter víz berakni. És akkor, ha még van 6 kilós hátizsákod, az már is 12 kilós. Ha még kaját is tettél, mert valamit ennél is közbe, akkor már 14 kilónál tartasz. Ezért viszont, ami kényelmes, az a 6 kiló, és abba a következő fér bele. Hálózsák, egy poncsó, tehát egy ilyen esőkabát, ami minél hosszabb legyen, és lehetőleg hátul, ha felhúzod, olyan bő legyen, hogy a hátizsákot takarja be, az a lényeg, hogy te elászhatsz, csak este legyen száraz cuccod azért mégiscsak. Egy szandál, egy cipő, egy ilyen felzipzárolható nadrág, még egy, a biztonság kedvéért teszem azt egy száraz, tehát egy melegítő nadrág, egy melegítő felső, egy kabát, mert a hegyek között azért van, olyan reggel 6 fok van, délutánra lesz 30, de reggel 6 fok van, vagy a Meszetán is. Ennyi, 2 bugyi, 2 ilyen poló, lehetőleg ezt Totyitól tanultam, olyan legyen, hogy nyomja ki az izzat. Hogy hívják ezeket? Technikai poló. Na, tehát egy ilyen típusú, mert én addig ilyen klasszikus pamutba jártam, és az bizony, amikor tocsogósra izzadod magad, tehát az nem jó, ez nagyon... Tehát ráadásul feketében. Igen, én a biztonság kell mindig feketével járok, hogy süsse az a nap rendesen. Mondtam neki, hogy nekem volt 2, adom. Nem, ő abban. Ja, makacs az ember, ha már... Szenvedni jött ide, akkor én hagyom. És a 2 zokni, mert az első dolgunk, mikor zarándokként megérkezünk, legalábbis, hogy azonnal kimosunk. Hát az első dolog, még éppen csak ledobtam a hátizsákot az ágyra, és már is az, hogy elvileg száradjon meg, és akkor 2 elég. Sőt, hogyha megszól az ember, akkor még abba is alszik, akkor egy kicsit büdös másnap, de amennyivel büdös. Elvileg, ez jó szó, mert elvileg, mikor elindultunk október elején, 6-án, igen, akkor egy 10 napig akkor dögmeleg volt, tehát akkor mindenki mit csináltam, mert minden száradt. Tehát. 10 perc alatt. És akkor egyszerre így zújt egyik, akkor a másikra bejött az eső, még bejöttem a hegyek közé, na én ott nem mostam semmit. Ott fölösleges volt mosni, mert nem száradt meg. Olyan párás volt a levegő, hogy... Igen. Tehát én egy ilyen hosszú újú, ilyen alá, hogy mondják ezt, ilyen sí alá öltözékben nyomtam végig. Az nem volt kimosva 2 hétig, Berlinbe mosódott ki. Most ez van. Nem volt rettentő büdös, én hordtam, de hiába mostam volna ki, mert az nem száradt meg. Úgyhogy én még mindig beszoktam tenni egy pihákabátot, egy könnyű pihákabátot, amit össze lehet jól. Ja. Mert túl azért hidegecske. Tehát én amikor mentem, ott már olyan hegyek közt mentem, hogy havasok voltak a csúcsok. És úgy, hogy előtte 5 nappal még 40 fokban mentem. Tehát azért ezt is be kell számolni, az ember milyen periódusban megy, hogy azért ne legyenek ezek a tudja, nagy hőingadozások már. De meg van most is. Én bírom a meleget, tehát nekem egyszerű volt, jobb volt melegben. Mind az, hogy azt hiszed, hogy mozdul egyet egy felhő, és szakad rá a víz. Akkor vegyed fel magadra az esőkabát, akkor a poncsó, akkor mentél, akkor nem láttad, akkor a telefont matassad a poncsó alatt, hogy most merre jársz. Abban a pillanatban, hogy megállt az eső, a nap kisütött, egyszer érezted, hogy szakad róla a víz, meghalsz abba a dzsungelszerű melegbe, akkor mindent vegyél le, és 5 percen megint ugyanazt vetted vissza. Na, úgyhogy... Igen, ez a Via della Platán. Van ennek egy ilyen kis bájos logisztikája, hogy naponta hányszor öltöző, meg vetköző. Aztán nem tudom, a francia úton. A francia úton ez legalábbis én nem tapasztaltam. Most a portugál úton volt viszont egy 11 napot megállás nélkül vert az eső.
Úgyhogy az aztán megint egy nagyon élménydús dolog. És akkor tényleg úgy volt, hogy mindegy volt, hogy kimostad vagy nem. Úgyis vizes lett. Tehát. De ez is benne van. A Francezen viszont a legtöbb az, hogy egy fél napot vert az eső. Tehát azt is csak mikor már Galíciába megérkeztünk. De visszatérve egyébként a szárazságra, hogy mennyire a Via de la Plata témában ott tényleg kontinentális éghajlat van. Emlékszel, abban a városkával aztán azt hiszem pont onnan is váltunk aztán el, úgymond végleg, hogy a folyómeder, tehát volt átvezetett, egy folyóhíd vezetett fölöttem, és lenne a folyómederbe kosárlabdapálya volt. Tehát ki volt betonozva rendesen. És ki volt száradva. És az folyómeder. Még írta is, hogy Rio nem tudom mi. De nagy. Tehát akár simán autóútnak is lehetett volna használni, kétsávos autóútnak. Tehát valószínűleg, hogy ott, mikor jön a víz, akkor ott olyan mennyiségben... Tehát az őszi esőzéskor valószínűleg van. És az annyira ki volt szállva, hogy kosárlabda palánkok volt, tehát felszerelve, és ott kosaraztak a gyerekek. Igen. Tehát ilyen vidékeken is. És egyébként a Spanyolországnak van egy egységes feelingje, de ugyanakkor nagyon-nagyon nagy különbségek vannak a régiók. Tehát mindent érzett Spanyolországban, vagy még a Baszkföldön is, mert hatással volt. Tehát teljesen más például País Vascónak az építkezése, mint Navarrának. Tehát egy navarrai baszk falu is teljesen más, mint egy País Vascói baszk falu, vagy egy franciaországi baszk falu. Tehát érződik egy egységes spanyol feeling, hogy így mondjam, de ugyanakkor például a télen, a Via de la Platán az első 100 kilométerben hófehérek a falvak, tehát csak tiszta hófehére van, kivéve a templomot, és még esetleg valami középület, ami nem fehér, többi mind vakító hófehérre festve, északon meg általában inkább vakolat nélküli, tehát ez a levet lesiszolt gyönyörű kőházak. Tehát ilyen szempontból is nagyon-nagyon színes az egész történet. És milyenek a spanyolok tehát? Mit tapasztal egy zarándok a helyi közösség részéről? Zajosak. Tehát semmi. Nagyon barátságosak, nagyon segítőkészek, főleg, hogyha látják, hogy zarándok vagy, akkor mindenki segít. Persze spanyolul segít, és akkor csodálkozik, hogy nem értesz egy szót se. De hát ő elmondja, hogy még egyszer elmondja, és még egyszer elmondja. Türelmesek, csak nem tudja elképzelni, hogy nem érted. Tehát, hogy angolul nem beszélnek, és mégis beszélnek, tanuljon mindenki spanyolul, de délen még barátságosabbak, csak hogy mész észak fele, úgy fogy ez a... Ott is rendesek, de délen teljesen más, tehát bemész, leülsz egy kész egy sört, akkor hoznak mellé mindig valami rágnivalót. Ez úgy hozzá tartozik délen. Sokszor annyit, hogy azzal jól laksz. Északon aztán ott már elfogy, ott már nincs ilyen. És ez a Francezen is, tehát a szegény vidékeken, tehát érvényes a közszeg, minél szegényebb, annál jobb szívű. Az olyan is volt például, hogy 3 pohár bort vacsoráztam. Ugyanis a 3 pohár bor mellé van, ahol pincsásznak nevezik, van, ahol tapásznak, általában pincsásznak. Annyi pincsást hoznak bizonyos helyeken 3 pohár bor mellé, hogy abból tényleg jól laksz. Ha a bort az csak az iszod, hogy kiszámolta, hogy itthon vendéglőben, ha megvettem volna azt a kaját, itthon többet költöttem volna, mint azért a 3 pohár borért, amennyit fizettem. És minőségi borról, tehát nem asztali borról beszélünk, hanem teóci. De arra visszatérve, amit egyébként Totyi mondott, hogy az árak, ugye, tehát az albergét már tisztáztuk, például az üzletbe vásárolt ezelőtt még 5 évvel is 4 euróért már eszméletlenül jó vörösbort lehetett kapni, most azért 10 eurónál kezdődik, 9 euró, 8,50-nél kezdődik a nagyon jó borok, tehát 4 euróért már elég pocsék bort adnak mostanában. Úgyhogy mi azt számoltuk a Tomi barátommal, hogy ha az ember nagyon-nagyon odafigyel, és tehát keretet állít fel magának, akkor 25 euró alá nagyon nehéz, még úgy is nagyon nehéz beférni napi 25 euró alá. Ha viszont lazábban, meg zarándok menüt rendel a vendéglőben, nem ő készíti meg az ételét, akkor azért az 50 euró is, még talán a 60 is. Van olyan nap, hogy elmegy a 60 euró is most már naponta.
Persze nem kell minden nap zarándok menüt enni, csak mondom. Mert elvileg meg lehet az albergékben van konyha, csak most már nincs edény, mert félnek, hogy ellopják, vagy nem tudom miért, régen volt, most már, ha van miben, akkor meg tudod készíteni, de nagyon sok helyen már csak ott van konyha, mikrohullámosütő, minden van, csak éppen edény nincs, amiben elkészítsd a vacsorádat. Hát én úgy képzeltem el, hogy azért ezen az útvonalon a bizalom azért elég magasfokú kellene legyen, nem? Igen, tehát minden szempont, sőt azt is tapasztaltuk, hogy tényleg, ezt tényleg mai napig nem értem, mert ezelőtt 14 évvel vagy 17-tel, amikor először voltunk, tényleg minden albergében ott volt evőeszköz, kanál, tányér, most nincs. Ezt nem. Hát ezt már valaki mindenkit elvitt egyet emlékbe. Mindenki csak egyet vigyen el emlékbe, és úgy látszik előbb-utóbb elfogy. Mert tehát ilyen hasitasiba tartottuk az aktákat, azt általában éjjel a párna alá tettük, vagy magunkon hordtuk mindig, de egy esetről nem hallottuk, hogy valakinek valami eltűnt volna. De nekem a futójackimet ellopták. Na, akkor te vagy. Santiago-ban. Hát jó, a Santiago-ban ott már mindenféle népek vannak. Egy ilyen nagy iskolák, a kollégiumban volt a szállás. Kimostam, egy nagyon jó kis könnyű, ilyen Nike kék, nagyon szerettem, ilyen futójacki. Turkáltam, való nem volt egy nagy összeg. Na mindegy, kimostam, felterítettem, de ott 1 millió rongy lógott, de ilyen márkás turacuccok, érted, ilyen North Face-től elkezdve akár. Reggel bemegyek zuhanyozni, kijöttem, és mondom, na akkor leveszem, amit kimostam. Nem jött, hogy higgyem, minden ott volt, kivéve az én futójacki. Hát mondom, az nem igaz. Tehát 10 perc alatt valaki onnan pont azt ügyesen elemelte. De ezen kívül szerintem nem piszkálnak semmihez. Tehát én nem hallottam én se, hogy így szállásokon loptak volna, vagy eltűnt volna valami. Jó, azért úgy én is ott mindenfele dugdostam a pénzt, meg a... Nyilván azért nem teszik ki az ember, hogy na gyerekek, itt van 1000 euró, szóval kérlek, nem az legjobb, hogyha van egy ilyen övtáskát, és akkor abba ügyesen pakolod a pénztárcát, telefon, töltőt, még egy külső akut, mi kell. Nekem volt, én vittem azt is. Mert azért jók ezek a dolgok, hogy tele van zsebben, és akkor mindenhol be tudod dugni kártyát, ilyesmit. És úgy mit nyújtott nektek ez az út? Hát én nem is tudom fogalmazni különösebben. Tehát nem éreztem semmi különöset, hogy letudtam ezt is. Nem szálltak meg a fehér galambok ott Santiago-ba. Akkor megérkeztem. Azt éreztem, hogy na most jó, hogy vége van. Elfáradtam. Tehát, hogy én nem ennyire terveztem, hát nem tudom hány hétre terveztük, 5 hétre, vagy 6 hétre. Tehát megcsináltam fele idő alatt, de hogy fejbe ott azt éreztem, hogy na most elég. Hogy nem hiányzott onnan már tovább menni. Valószínűleg, hogyha még terveztem volna még egy 500 kilométert, azt is megcsináltam volna, de akkor azt éreztem, hogy na most itt ez így lejárt. Nem tudom. Inkább annyi, hogy egy ilyen félig meddig elég tétel, hogy ez is kipipálva. Úgy utána aztán azt éreztem, hogy kicsit úgy olyan nyugodtabb voltam. Egészen tartottam, amíg a Covid kezdődött. Legalábbis mások is azt mondták, hogy úgy, igen, hogy úgy kicsit úgy lazábban veszem a dolgokat, de különösebben semmit, inkább egy kicsit ilyen önismereti dolog, hogy na most akkor, hogy szervezzem a dolgokat, mit vigyek, milyen cuccot, hogy osszam be egyik szállástól a másikig, kaját, vizet, rongyot. Nekem inkább ez volt. De így, tehát én ezt a fajta nézelődést, mint Szóka, hogy most akkor fú, de szép kis spanyol városka,
hát megnézem, jó, ennyi. Olyan, mint a többi, mentem tovább. Tehát úgy nem igazából érdekel ez a része. Tehát engem mindig a funkcionális része érdekelt a dolgoknak. Tehát nekem egy kőházat ide teszel, nem érdekel. Pláne Spanyolország. Engem az érdekelt volna, hogy akkor, mikor épült, akkor hogy éltek az emberek, ott milyen volt az élet akkor. Most így utólag halott. Tehát nekem ez nem sokat mondott. Hát körülbelül így ennyi. Aztán mész napokig egyedül, 50 kilométert, ott kattog az agyad, megy minden körbe. És közben állandóan figyeled, hogy most hol jársz, mert fontos, hogy azért nem menj el egy kicsit más irányba. Nézed, hogy hol van szállás, hol találsz egy boltot, hogy egyél valami kaját, hol találsz vizet. Tehát ez egy elég jól, legalábbis ezen az úton nekem ez nagyon fontos volt, mert volt olyan, hogy ott jegyezte a térkép, hogy na itt van most bolt, itt van most szállás, és oda mentem, és lakat. És akkor mentél tovább a 40 fokba. Tehát volt, amikor már teljesen pánikba estem, mert már este fele volt, és már tényleg, tehát éreztem, hogy ki vagyok szállva, és nincs vércukrom, meg már semmi nincs, és semmi nem volt. És akkor véletlenül ott volt valami házak volt, és akkor bekönyörögtem magam, hogy adjanak legalább vizet. Csak tudtam, hogy na innen még, nem tudom, 10 annyi kilométer, amíg biztos, hogy beérek egy szállásra, és akkor ez fú, az akkor már nagyon kegyetlen. Tehát tűző napon mész, akkor már mit tudom, 40 és 50 kilométer közt, és akkor nézed az órát, hogy na most akkor megtettem 1 kilométert, hány perc alatt, akkor a következő mikor jön. Tehát, hogy igen, lehet, hogy nem kéne ezt ennyire gyorsítottra venni, csak én nem tudok lassan menni. Tehát, hogy Czóka, ő neki teljesen más a habitusa. Na jó, de akkor te ezek szerint nem véletlen, hogy a francia úton mennek 200 000-en, itt meg 6 000-en, tehát, hogy akkor... Nem, hát az többetes volt, hogy mondom, az utolsó szakaszon, amikor a hegyek közt mentem, ott gyakorlatilag egyedül mentem napokig. Én is. És akkor értem Santiago-val, lepakoltam, ott rötyögtem, mert még 2 napot kellett várjak, amíg lementem Portóba, és akkor onnan repültem Berlinbe. De megnézem, hogy hol van a busz megálló, nem vagy város Santiago. És hogy mondom, akkor legalább lemegyek Finisterrába, hogy nézzem meg az óceán. Mondom, én odáig le nem gyalogolok, most már untam, akkor mondom, busszal lemegyek. És ez a városnak a keleti felén van ez a busz megálló. És ott jön be a francia út. És álltam délután, és így néztem, tehát hogy így, hogy mondjam, egy turmásnak. Mind a hangyák így jöttek. Mind a nyáj, úgy zúdultak a népek. Tehát, hogy Jézus már, tehát ilyen sorokba. Mindenféle náció. Csak úgy néztem, hát azért senki nem volt úgy leamortizálva, mint én. Tehát, hogy messze nem. Tehát azért, amikor, ahogy Czóka mondja, 5 kilométerenként vannak szállások, meg eleve rövidebb az út, meg sokkal jobb utánpótlási lehetőségek vannak, akkor ott azért nem nyugasztott ki magad annyira. Tehát úgy képzeld el, hogy arra rímeljen, amit Totyi mondott, most is például, amikor megérkeztünk, tavaly előtt, mikor megérkeztem, tavaly előtt 12 óra 5 perckor, déli 12 óra 5 perckor, az 1024. voltam aznapra, mert kapunk sorszámot. Most már nagyon leegyszerűsödik a diplomakiadás, kapsz egy sorszámot, bepityeged kinn egy laptopon az adataidat, és mire sorra kerül, szólítanak a sorszám függvényében több soron, és akkor oda kezd, meg ki van töltve a diplomát, csak adják át és veszed át. És az a lényeg, hogy tehát most Tomival, mikor megérkeztünk, 1050 valahányadikok voltunk délután 2-kor. Tehát valószínűleg estig olyan 2000, naponta 2000 ember megérkezik, és ennek 90 annyi százaléka, vagy legalábbis nagyon nagy százaléka a francezről. Meg most már a portugál lett egy kicsit, mondom, felkapottabb. De tehát napi 1000 biztos, hogy jön, ha nem több a Camino francezről.
És igen, arra pedig, amit Totyi mondott, nekem a Via della Plata ezért is tűnt húzósabbnak, én ugyancsak ilyen 25-30 kilométereket mentem átlagosan. Úgy osztottam, hogy azért mindig egy városkába vagy valami ilyesmibe érjek lehetőleg, ha lehet, és akkor ott azért van mindenféle. De az is igaz, hogy a végén nekem is napokig csak egyedül voltam. Olyan, hogy bementél a kocsmába, elkérted az alberge kulcsot, elmentél az albergébe, aztán reggel bedobtad a postaládába, és egyedül aludtam. Például Albányézába, ott tetejében annyira nyomasztott se fűtés, se meleg víz, és azért bizony éjjel már mínuszfok volt, és ilyen kiszuperált kórházi, ilyen gurítós kórházi ágyak voltak, olyan nyomasztó volt, így megérkeztem, és így jéghidegben minden, akkor ilyen kórházi ágyon alszol, éppen egy ilyen, hogy is hívják, lámpa, egy műtőlámpa hiányzott a feje tetejéről, tehát ez van. Viszont a Francezen ott, tehát én azt vett, számomra az a nagy élmény, egyrészt, hogy Totyi is említette, hogy én szeretek így bambulni, főleg történelmi helyeken, szeretek nyugodtan gyalogolni. Az a jó egyébként, hogy egyrészt van társasági lehetőség, mert este ott viszont tele vannak az albergék, tehát van kivel, és nagyon könnyű barátkozni zarándokokkal. Másfelől napközben a fiammal is, meg a Tomi barátommal is csináltuk, úgyhogy egy órát egyedül mentünk, például nyugodtan elmélkedjen az ember, imádkozzon, a szeretteire gondoljon, stb. Stb. Utána megint együtt, és akkor így viszont tényleg nekem nagyon-nagyon sokat adott. Nyugalomtól kezdve, nem vagyok ideges típus, de azért a lelki béke azért meg kell dolgozni mindenkinek, másrészt pedig az érzés minden este, amikor, vagy délután megérkezve, hogy na, megint csodálatos helyeken jártam, klassz emberek. A spanyolok egyébként élnek. Tehát míg az én gyerekkoromban, a falvakban nálunk, hogy az emberek együtt töltik a délutánokat, az estét egy közösségben, ott este ott van az egész falu a kocsmába, egy üveg bor van az asztalon, négyüknek, tehát részegembert nem látsz, vagy nagyon-nagyon ritkán látsz, zajosak, mert eszméletlen jól érzik magukat, kártyáznak, de olyan hanggal, hogy azt hiszed, hogy mindjárt összeverekednek, és közben nem, sőt, nagyon-nagyon jóban vannak egymással, és nagyon-nagyon közösség emberek. Este 11-kor, míg a nap süt különben, júniusban például, kinnül az egész falu, kint van, tehát nagyon-nagyon közösségi emberek. És még a kisvárosokban is, tehát nem csak a falvakban, olyan vagy, mit tudom én, az egyik ilyen 30 vagy 20 ezres kisvárosban este 11-kor a 85 éves nénikik egymás derekát fogva ropták a táncot, túlzás nélkül. Tehát bulika volt minden este, tehát nem csak úgy. Nagy, boldog emberek. És én amúgy is valószínűleg, hogyha igaz, hogy az ember több kört fut le a szanszarába, akkor valószínűleg egy nagyon-nagyon boldog életemet a mediterrán vidéken tölthettem volna, mert ha repülőn is megyek, amikor ugye a mediterrán rész fölé érek, bárhol itt megébredek egy pillanatra, mint ha hazaérnék. Tehát én rajongok a mediterrán vidékért, meg a mediterrán emberekért. Egyébként egyszerű népek, tehát nincs felvágás, semmi luxus, nem járnak ilyen marha nagy autókkal, meg minden, tehát hogy nem, amúgy se egy gazdag ország, Spanyolország, legalábbis ahol én jártam, az ott nem tűnt annak, de nem is rázzák a rongyot. Másik a spanyoloknál van ez a hit, hogy ha egy évben megcsinálsz egy kaminót, akkor egy évre a Jóisten az összes bűnödet megbocsátja. Na, és akkor ők szépen összepakolnak, és akkor mennek egy szakaszt gyalog, és 5 busszal. De mindenhol pecsételjenek egyet. És akkor megint mennek egy szakaszt, kát, és akkor szépen beérnek Santiago-ba, és megvan az összes pecsétjük, és megkapják az útlevelet, és akkor azt megmutatják a Jóistennek, és akkor Jóisten rábólint. De nem is, hogy legyen egy diploma. Hát annyian voltak, mint a bánat, mondom, én de be nem áll. És másnap reggel korán megébredtem, vagy lötyögtem, akkor nem volt senki. Oda megyek, akkor elsőnek, oda adom ezt a paszt. Kredenciált. Igen, nézi, a nő azt mondja, hogy ő erre nem ad nekem. Mi abban? Hát, hogy túl kevés a pecsétés, hogy én átbuszoztam ezeket, mert akkor adja vissza ide nekem. Nem megnézett,
az adja visszaadta, töltötte. Igen, tehát tényleg az van Tehát amikor 50 kilométerenként van egy pecséted, gyanús. Akkor gyanús. Ez van. Most Főleg így, ahogy Totyi mondja, a koca zarándokok, azok a pecsétre mennek, és akkor minden sarkon ki is van írva, hogy ingyen pecsételünk, például a boltosok is, azért, hogy akkor legalább bemész a boltjába, és akkor van esély, hogy ott vásárolsz, és mivel ő tényleg nem csinálja ezt az utat, ő pecséteket gyűjt. Nekem is csak éppen annyi volt, ahány szállás, sőt, volt, hogy elfelejtettem pecsételtetni ott az albergében, ha nem pecsételt az illető, én elfelejtettem szóval, és nem is figyeltem, és akkor nem szóltam, hogy pecsételjen. Tehát így van, hogy aki rendesen végigcsinált, annak mindig kevesebb pecsétje van a kredenciálban, mint annak, aki... Pecséteket. De nem úgy, hogy elindultam reggel, és akkor volt 2 vagy 3 stáció még közben. Szépen elmentem mellett. Tehát most volt, hogyha bementem, hogy ha éppen nyitva volt, hogy tegyetek egy pecsétet, de ha láttam, hogy többen vannak valami, mentem el mellette, és akkor ezek úgy kimaradtak. Ja. Mondom, engem nem ütött meg különösebben. Tehát jó volt, mert fizikailag leamortizált annyira, hogy egy csomó zajt valamennyit kiszűrte fejemből, de ezen kívül bemész Santiago-ba is, mit látsz, minden a templom, kő, meg 1 millió turista. Bocsánat, tehát én kicsit prózaiabban látom a dolgokat, mint szókat. Tehát bementem vasárnap délelőtt, nem tudtam, hol van a szállás, vagy fáradt voltam, azt most nem futóverseny van. És körbe futottak, érted? És én meg bent voltam a közepén. Felhívtam Czókát akkor, de emlékszem, Zamorába, éppen akkor értem be Zamorába. Elkezdtem káromkodni neki a telefonba, hogy bocsánat, ahelyett, hogy a Szentlélek rám szállt volna a fehér galamb formájába, egy ilyen dű jött rám, most már kész, takarodnék el, de legalább a szállás találjon meg, hogy tegyem le a zsákot, hogy már ne cipeljem, mert akkor tényleg de mentálisan is elfáradta, nem csak fizikailag. De aztán megtaláltam. Azt azért én is észrevettem, hogy én láttam egy kaminós filmet is, meg egyszer majdnem nekifogtam, hogy elolvassam a Coelho-t, amit a kaminóról írt, mert az nagyon népszerű. Egy egyszerű történet, tehát keleten van egy mondás, hogy aki tudja, hallgat, és aki nem tudja, beszél róla. Nagyjából az az érzés, hogy ezek a kaminós könyvek, filmek a nem tudja kategóriában van, mert nagyon sokat beszélnek olyan dologról. Egy egyszerű történettel tudnám illusztrálni. A 4. kaminóm után beszéltem itthon valakivel, és azt mondta, hogy te nem értesz hozzá. Ő még nem volt, ő csak olvasta. Én meg már 4 kaminót megcsináltam, 4000 kilométer mögöttem volt ebben a témában, és én nem. Most nem az, hogy fényezzem magam, hanem tehát tényleg a marketingje, a populáris marketingje az arról szól, hogy ott tényleg... Hát egy ilyen csodavárás igen. Van igazából ez a Nimbus Lengi körül. Pontos. Csoda történik, de csak megint visszatérünk, tényleg nagyon jól fogalmazta meg az ismerősöd. Tehát kapsz valamit, nem azt, amit te elvártál, hanem ami jár, hogy így úgy mondjam. És hogyha erre nyitott vagy észreveszed, most innentől már csak tényleg magamról tudok beszélni, akkor az lesz a mérlege a történetnek, hogy csodálatos volt. Ha nem is akarsz itt tenni szíved jogat, tehát itt nem ítélkezünk, hanem csak gondolkodunk hangosan, akkor is rendben van, mert legalább mozogtál, kicsi kihívás volt, tehát legalább ennyit mindenképp ad. Nekem tényleg az a szerencsém, hogy én amúgy is egy lelkesedő típus vagyok, és így tehát évekig tudok belőle élni. Most aztán eldöntöttem, nem várok évek, tehát minden évben szeretném, amíg egészséget ad a Jóisten megcsinálni. Most a Tomi barátommal azt terveztük, hogy a Camino Norte-t fogjuk megcsinálni. De a lényeg az, hogy egész évben tudok táplálkozni azokból az élményekből, csak így a Tomi barátommal néha egymásra írunk, és mit tudom én, nosztalgiából veszünk babkonzervet a boltba, és megkészítjük, és küldünk egymásnak fényképet, például milyen csodálatos volt, meg pulpot, ez az egyik, tehát van egy bájos spanyol mondás, az úgy szól, hogy con pan y vino se anda el camino. Tehát kenyérrel és borral járják az utat. Nem málna szőrppel, nem sörrel, kenyérrel és borral.
Na most, mikor most beérkeztünk a Portugál úton, egy Pontevedra nevű, már Spanyolország területén van, de a Portugál úton, egy Pontevedra nevű kisváros, egy bájos kisvárosba, mielőtt értünk volna be, az út mentén egy kiskocsma előtt egy bájos öreg hölgy, nagy szájmarketinggel, messziről meg kell váltani, pulpo az a polip. És az egyfajta nemzeti eledel különben azokon a részeken, akár tehát a galíciai részen Spanyolországban, meg Portugáliában is. Nagyon-nagyon szeretik, én is nagyon szeretem, és azt nem sütik, mert főzik egy lébe egy órán keresztül, és akkor ollóval felvágják, és az öregasszonytól megtanultuk a Camino 2.0-ás mondást, ami úgy szól, hogy con pulpo pani vino se anda el camino. Úgyhogy azóta ezt is, tegnap előtt is pulpot készítettem magamnak ebédre, felvágtam ollóval, lefényképeztem, és átküldtem Tominak, hogy lássa, hogy ott vagyok megint. Ez attól függ, hogy most ki honnan indul. Mert most valaki egész életében, mit tudom én, panelbe csücsült, vagy irodában, és akkor elindul egy 600 kilométeres útra, hát az neki a Himalája expedíció. Miközben csak végig sétálok tulajdonképpen. Tehát most nem azért, én egy kicsit jobb fizikai kondiba vagyok, tehát én nekem ez így nem volt olyan nagy kihívás. A végén elfáradtam, de én minden nap faragtam le. Tehát én kiszámoltam, az elején leültünk ott esténként. Én akkor nekiálltam, papíron néztem a szakaszokat, kiszámolgattam, hogy ennyit csinálok, akkor mikor érek oda, hogy fejbe szakaszoltam, minden. Aztán megint még rövidebb, és a végén, nem tudom, az 5 hétből lett 3, de úgyhogy még akkor egy kicsit oda-vissza mentem. Nekem ez kell, hogy fizikailag teljesen kinyugosszam magam ahhoz, hogy egy kicsit az agyam tisztuljon. De most úgy vagyok, hogy én nekem, ha felmegyek a hegyre, sokkal többet jelent, mint hogy laposan gyalogoljak. Tehát megjárok egy királykő gerincet, akkor az nekem sokkal nagyobb élmény, mint ez a fajta tömegbe való gyaloglás, mert most már azért sokan épnek nekem. Most már kicsit divat lett. Az. Nem? Igen. Tehát mondom, most már ott tartunk, ez jó hír is egyébként, hogy Kanadából voltak zarándokok, akikkel én beszélgettem. Dél-afrikai köztársaságból, még olyan is volt, hogy Ausztráliából biciklivel a repülőn átküldte, vagy hajón, vagy nem tudom, min hozhatták a bicikliét, és ő akkor biciklivel járta végig de ő egészen azt hiszem ő is Belgiumból indult, mert a biciklivel már nem olyan nagy dobás, naponta 60 km simán 80-at is lehet menni. Szóval egyrészt a világ minden tájáról, a másrészt, tehát az a jó megint, hogy ha divatért mész, oké, de még mindig meg tudod őrizni azt a belső szuverenitásodat, tehát még mindig tudsz egyedül lenni, ha fejben egyedül akarsz lenni, vagy egy baráttal, vagy a fiaddal, vagy ilyesmi. Viszont ha már itt tartunk, akkor 2 dolgot el kell mondanom itthoniaknak. Ez most úgymond üzenet haza, itthonról haza, hogy most már nekünk is van egy Mária útunk, meg van egy egész Caminónk is. Érdemes járni, mert hogyha kiépül, biztos vagyok benne, hogy nagyon sok embernek egy darab kenyér is lesz az asztalra, látva, hogy mi van ott. Mert csak úgy tud kiépülni, ha megéri. Ha 10 zarándok megy, akkor nyilván nem fognak zarándok. Most egyelőre ilyen motelekben, meg ilyen helyeken lehet megszállni nálunk Erdélybe. De járjuk, érdemes járni, és a másik, ez egy ilyen kis magánvallomás. 2007-ben, pont akkor csatlakoztunk ugye az Európai Unióhoz, és úgy néztem, hogy a nyugat, és hát ma már látom, hogy itt egy átlag Székelyfalu, vagy pláne egy 100 falu, tehát ahol most nagyvárosok környékén, sokkal gazdagabb most már a vidék, mint Portugáliát kenterbe verjük. Spanyolországnál is gazdagabb a vidékünk, tehát többet már erre se, hál' Istennek többet már ebben se panaszkodhatunk. Az egyetlen, amiben most viszont le vagyunk maradva, hogy mi nem éljük azt a közösségi életet, amit ők élnek. Na ezt kéne visszahozzuk, járjuk a saját utainkat, mert gyönyörűek, és van egy közösségformáló ereje. Tehát ott azért azt láttam,
érdekesség. Nagyon sok tehát Albergue municipálba spanyol kormánytisztviselők önkénteskednek heteket, tehát tiszta ingyen ott van, ő a recepciós, ő pecsétel, ő adja ki az ágyneműt, a nem tudom mit, sőt, amikor Méridába megérkeztünk, az Extremadura autonóm közösségnek a fővárosa, megérkezett, este leülünk vacsora, mondták, hogy közösségi vacsora lesz, tehát közösen készítjük meg, összedobjuk, amink van, meg még vásárolt az Alberg, és ingyen, ezt megesszük, meg bort iszunk mellé, meg stb. És úgy este 7 fele megérkezett biciklivel 2 ember, egy hölgy és egy fiatal ember. A hölgy azonnal, hogy neki támasztotta a biciklit a falnak, bement a konyhába, egyszer elmosogatott, aztán neki fogott főzni, aztán utána felszolgált, a fiatal ember meg neki dőlt a falnak, szivarazgatott, cigarettázgatott, és úgy a harmadik pohár bor után kiderült, hogy a hölgy a Señora la Presidente, Extremadura autonóm közösség elnök asszonya volt, tehát egy államfő volt, kvázi, mert Spanyolországban egy autonóm közösség majdnem is szuverén állam autonómiájával rendelkezik, és a Señora la Presidente mosogatott, felszolgált és kaját készített, a testőre meg cigarettázgatott, az meg a testőre volt, utólag így kiderült. És egyébként mondja valaki, hogy nincs nyugaton korrupció, ez nagy-nagy szeretetes, nagy-nagy tiszteleten, ugye ez nem egy korrupció. Az történt, hogy azelőtt 3 nappal Totyi is volt Meridában, és mondta, hogy az Albergue üzemeltetője, az is egy önkéntes, nagyon finom smoothie-t készít. És nem volt hajlandó, azt mondta, az édesanyjától van a recept, és nem volt hajlandó senkinek odaadni a receptet. És mondta, hogy hát ha én el tudnám, egy próbát még én is tegyek. És ugye a fejemben benne volt, és a harmadik pohár bor után, miután a Señora Presidentével is összespannoltunk, mert pont mellettem ült, és meghatódott, mert a kicsi lányom készítette egy poharat, amin írt, hogy apu az El Caminon, és mondtam neki, hogy fabricado hija mía, tehát hogy ezt az én lányom készítette, és hát ő úgy meghatódott, hogy rászólt az Albergue üzemeltetőjére, hogy adja már ide azt a receptet nekem, ne sokat, az csendben bólogatott, azt hitte, hogy ezzel el is van felejtve, mert nem ugrott 2, rengeteg zarándokot, de reggel, ahogy ébredek, odajött az ágyam, most mondta, hogy várja meg, míg a többi elmegy, és akkor ideadja. És ideadta az édesanyja a smoothie receptjét. Úgyhogy a korrupció működött, viccelek. Elindult Czóka, minden kocsmába ment a bögréjével, ő abba kéri a bort, mert azt az ő csikititája csinál. Igen, nem, a csikámia. Nem tudom, mit mondtál, de lényeg az, Csikát mondtam elején. Eltelt egy 7 mire rájöttünk, hogy hát ez nem pont a lányom. Hanem a csaja. Úgy tudtam megépíteni, hogy Berninek is eldicsekedtem. Bólogattak, hogy nem töltötték a bort. Berninek is eldicsekedtem, hogy nem mindent mondom, és azt mondta, apa, állj meg egy picit, ihámia, nem csikámia, mondom, aztán onnantól már ihámiát mondtam. És mekkora a váltás, vagy neked mekkora volt a váltása, hogy haza érkezel? Hát én a szó legjobb értelmében úgy vagyok, mint amikor a használt autóval szokták mondani, hogy 2-szer örvend az ember, egyszer mikor megvesz, és egyszer mikor eladja. Na én nagyon örvendek, mikor elmegyek, és nagyon örvendek, mikor hazajövök, de nem azért, mert már elegem volt bele, hanem hogy pont feltöltöttem, és akkor most, mert azért én nagyon konzervatív, régi módi ember vagyok, és ilyen nagyon szülőföld párt, tehát nagyon ragaszkodom a szülőföldemhez. És akkor úgy ott feltöltöttem, és hazajövök, és újra értékelem a szülőföldet, és te jó Isten, milyen klassz helyen lakunk, milyen jó volt, és milyen jó most itthon. Tehát nálam ez így működik. Már az első Caminónál csak akkor nem tudatosítottam, tehát amikor hazajöttem, nagyon boldog voltam, egyébként a fiammal el is írtuk magunkat, mikor Santiagoba megérkeztünk, a város szélénél elsírtuk magunkat örömünkbe, vagy meghatódott, vagy bármibe, de utána, és akkor még nem tudatosodott, hogy milyen klassz utána itthon lenni. Ma már tudatosan is tudom, hogy igen, a világ legjobb helyén élek, ez lehet, hogy bunkóság, de én akkor felvállaltam, bunkaember vagyok, mivel ez az én szülőföldem, nekem ez a világ legjobb helye, jó itt, de nagyon jó ott is. Ez a világ közepe, igen. Így van, mint Kányádi Sándornak, Galambfalva, nekem ez. Nagyon sok emberrel beszéltem ebben a témában, hogy egy kicsit szokássá válik a gyaloglás. Jó, most itthon kicsit lustább vagyok, átlagban napi 12-15 kilométer, de most is időm is van, és akkor azt minden nap ragaszkodom, hogy átlagban ez jöjjön ki. Jó, van olyan nap, amikor csak 5-öt, de van olyan nap, amikor 25-öt is gyalogolok itthon is. Tehát úgy
belejön az ember, igencsak belejön ebbe a dologba, és akkor megyek. Tehát azért valószínű, hogy érdemes felkészülnie is, hogyha valaki csak neki akar úgy vágni egy ilyen hosszú útnak, tehát előtte azért nem árt némi edzést, nem? Tehát akkor itt adok néhány gyakorlati tanácsot, mert ebben viszont aztán kőprofkó vagyok, viccelek, de tehát tényleg, mert hogy összesen kétszer volt nekem hólyag a lábamon, és mind a kétszer tényleg olyan váratlan dolog, tehát mivel én előre felkészültem, tehát ebbe a szandálba, és 6 kilós követ raktam a hátizsákba, és gyalogoltam, tehát hogy szokja meg, a szervezetem minden szokja meg ezt az utat egyáltalán, sőt lehetőleg 30 fokos melegbe, hogyha tehetem, mert akkor a meleget is szokjam, tehát ezt így edzettem erre. Így aztán az első kaminon abszolút nem volt vízhólyagom, a második kaminon abszolút nem volt vízhólyagom. A Via della Platán ott történt, amikor első nap elkövettük azt a hibát, hogy nem vittünk elég vizet, és ott a hegyen annyira dehidratálott, hogy esküszöm, azon gondolkoztam, hogy ha nem kapunk forrást, hívom a 112-t, komolyan mondom. Tehát tudja, elkezdtem, tehát már majdnem, tehát szédültem, és már majdnem, hogy halucináltam. Aztán szerencsére kaptunk egy forrást, és akkor ott jó fent hangultunk vízzel, de az miatt, hogy kezdtem szédülni, meg rosszul léptem, és hólyag lett a talpamra, mert erre nem voltam felkészítve. Így lett akkor hólyag, és most nem tudom, hogy sikerült, valószínűleg az, hogy ebbe a cipőbe mentem utána, vagy 3 napig az ömlő eső miatt, és ehhez se voltam annyira hozzászokva, és akkor lett még egy, de nem veszélyes vízhólyag. De summa summarum, hogyha jó cipő, jól felkészülve, akkor ezeket el lehet kerülni, és ez nagy könnyebbség, mert a Tomi barátom, ő az első 13 napban minden nap termelt egy új vízhólyagot. Úgyhogy mikor aztán érkeztünk, mielőtt beérkeztünk volna Ószebreiróba, ez Leon tartományban van, egy La Faba nevű falucskába, megálltunk egy kocsma előtt, hogy ígyunk meg egy zumo de naranját, és együnk mellé valamit, és azt mondtam, hogy most megbeszélem a Jóistennel, hogy legyen elég, tehát többet ne adjon ilyet. És nem tudom, hogy sikerült, de a tárgyalás eredményes lett. Attól a naptól esküszöm, egy vízhólyagot többet nem gyárt, addig minden nap egyet legyártott a talpára. Az van, hogy az emberek rossz cipőben indulnak el, másik a legfontosabb, hogy rossz zokniban. Igen. Tehát ezért szerintem győzöm hangsúlyozni, hogy a zokni az kimondottan műszálas legyen és nagyon szoros. Tehát futózokni, egy számban kisebb. Hogy az teljesen tapadjon fel a lábadra, mert te pabuczokniba elmész, és az elkezd csúszkálni ide-oda, ott abban a pillanatban jön a vízhólyag. Hát én úgy mentem végig a 1300 kilométert, hogy még egy bőrpír se volt a lábamon. Tehát vettem egy kenőcsöt, egy ilyen kis tubus valamit, egy ilyen crema de manus, nem tudom, 1 euróért vagy mennyiért, és esténként utána az ulanyoztam, bekentem a lábamra. Kész. És ennyi. Semmit nem kell csinálni. Tehát, és úgy végig lehet menni, hogy nem. Tehát ezek, mikor teszik fel ezeket az állítású képeket, akkor azt mondom, hogy ez nem kell oda. Tehát, így van, ez nem kötelező. Nem kell szenvedni. Tehát úgy. Sőt, képzeld el, mikor indultam most erre a kaminóra, előző este meg beállított, hogy hozzám hozott egy ilyen zoknit ajándékba. Ki is szakadt különben, mert addig jártam benne, hogy az esős... Már nem volt új az zokni. De lényeg az, hogy tényleg így van, hogy az borzasztó sokat számít. De mondom, az ember, ha teheti, és a bokája bírja, mert nem mindenkinek tudom, hogy nem mindenkinek bírja, de a bokája bírja, akkor szandálba menjen. Zokni nélkül szandálba az a legbiztosabb. A többi zarándokokkal a kapcsolat, az hogy alakul ki, hát jó, nyilván, hogyha nem kezdeményezett, gondolom nem alakul ki. Még ellent is mondhatok jó értelemben, bizony, ha nem kezdeményezed is kialakulhat. Tehát most is például utolsó előtti este, 3 nappal megérkezés előtt, például egy bécsi hölgy avval kezdte, hogy felmentünk a konyhába, és neki fogtunk, hogy készíts meg a vacsoránkat. Jött oda, hogy ha gondoljuk neki, ez a hagyma már nem kell, mert ez különben szokás az arándokoknál, hogy amit nem használsz fel, kihagyod, és akkor azt mindenki használhatja. Tehát ha ki van téve egy bizonyos helyre, akkor az már onnantól a közösbe van. Ez egy nagyon szép dolog, de ő már eleve szólt, hogy ezt a hagymát nyugodtan használhatjuk. Egyértelmű volt, hogy
barátkozni szeretett volna. Minden nem kell semmi rosszra gondolni, egyszerűen beszélgessünk. És tehát még ha te nem kezdeményezel is, mások, mert oda nyitott szívű emberek érkeznek. Nagyon sok olyan ember, aki keres valamit, és ezt még be is vallotta magának. Tehát, hogy nem divatból, van, aki divatból ment oda, és van, aki azért, mert valami plusz minőséget keres az életébe. És velük pillanatok alatt megy a barátkozás. És az a legjobb, hogy a fiatalok általában tudnak is angolul, mert ahogy Totyi barátom mondta, a bennlakók, az őslakó spanyolok azok nem nagyon, az idősebb generáció szinte semennyit nem tud angolul, viszont tehát a fiatalok tudnak, de másrészt azt is tapasztaltam, hogy ha két ember meg akarja érteni egymást, olyan nincs, hogy ne értse meg. Tehát egyébként, ahogy már meséltem is neked, ugyancsak pont La Fábánál találkoztam a Via de la Platán, akkor a Via de la Platán egy német fickóval, és mondom, az el volt csodálkozva, hogy hát biztos autóval vitettem a többi csomagot, hogy csak ennyi hátizsák van. És akkor mondta, de hát nekem tényleg ennyi a cuccom. Az egyik dolog tehát, amire az ember rájön a Caminon, milyen kevés elég ahhoz, hogy boldog legyen. Vagy milyen kevés elég ahhoz, hogy klasszul érezze magát. Hogy tényleg, ugye a kedvenc poénom az, hogy minden a fejbe dől el, mondta a részegember, és eldőlt. Tehát, hogy tényleg azért nagyon sok dolog fejbe dől el, hogyha arra ráhangolódok, és ebben nagyon segít az a gyönyörű környezet, azok a klassz emberek, meg az egész feeling, ha ráhangolódok arra, hogy nekem kevés elég, tehát én 2007-ben egyszer a fiammal, a legjobb barátjával ugye elmentünk a Caminóra, és rá 2 hétre a cégem jutalomútra vitt az Egyesült Államokba 5 csillagos puccos helyen, Disneylandbe, Anaheimbe, meg ilyen puccos helyekre. A Caminon olyan jól érezte, azt már említettem, gondolom lejön, hogy tényleg jól éreztem magam, és esküszöm, a szállodánk ablaka Disneylandre nézett, ültem a puccos 5 csillagos szálloda teraszán, és azt mondtam, Krisztusom, egyszer már nem megyünk haza. Tehát éreztem, hogy és ezt nem nagyzolásból mondom, ez tényleg így volt, hogy ez az egyik legnagyobb ajándéka számomra a Caminónak, hogy ezt meg tudod érezni, hogy figyelj, sokkal fontosabb dolgokon múlik a boldogság. Tehát a Bernikel lányommal egyébként úgy fogalmaztuk meg, hogy az anyagi jólét, a pénz az egy szükséges dolog, de az csak hab a tortán. Ha nincs torta, semmit nem ér a hab. Nagyon szépé, nagyon díszessé tudja tenni a történetet. De jó, van egy ismerősöm, aki mindig azt mondta, hogy engem a pénz nem izgat, engem a pénz nyugtat. Tehát ebben is van igazság. Ne fussunk el. Valószínűleg minden az egyensúlyon múlik. Egyébként Antoni de Mellónak van egy nagyon bájos története erről, amikor a krakói csoda rabbihoz mindenhonnan érkeznek tanítványok a világ minden pontjáról, ahol a zsidók élnek, és megérkezik az egyik tanítvány, és ki van akad, amikor meglátja, hol alszik a rabbi, egy kis lyukba, úgymond, semmi, a földön csak egy lópokróc, és ennyi az össz. Kérde a rabbi, mitől vagy így megdöbbenve? És mondja a tanítvány, ne viccelj, rabbi, hogy mitől? Hát hol itt a bútor? Minek bútor? Hát ne csinálj már, rabbi, hát hogy nincs bútorod? Hát miért, neked mennyi van? Hát jó, azt mondja, de én átutazóba vagyok. Hát én is.